Miért nem így kezdi mindenki a hetét? Ezzel a szokásommal sokkal hatékonyabbak lettek a heteim. És ez nem más, mint maga a mágikus héttervezés. Én ezt a határidőnaplót használom. Nekem ezek a kérdések segítenek abban, hogy az előző hetemet jól kiértékeljem, és aztán jól tudjak előre tervezni. Például dolgok, amik örömet szereztek a héten, dolgok, amik nem szolgálnak, hogyan kerültem közelebb a céljaimhoz, hogy vagyok most magammal. De ha gondolod, használsz csak simán egy füzetet vagy egy naplót. Egy csomag írólap is megteszi. De a lényeg, hogy szakíts erre a gyakorlatra 20-30 percet hetente. Készítsd el a kedvenc italod, ülj bele a kedvenc foteledbe, lazulj bele a pillanatba. Ne siettesd magad. Tekintsd át, mit csináltál, mit halogattál, mi vált sürgőssé. Ezek a tények lesznek a barátaid a héttervezés során. Látni fogod, hogy milyen kötelező dolgok várnak rád, és mit szeretnél magadtól előtérbe helyezni. Tehát a márciusi kihívásunk, hogy ülj le vasárnap esténként és értékeld ki az előző hetedet, valamint tervezd meg a következőt. Egy kis előretervezéssel közösen jobbá tehetjük az életünket.